neked, szomszédaim! Bazd meg, te barom! Igen, bazd meg, te is, te barom! Anyád! A bátyám vagy, anyám, a te anyád is bohem. Tényleg? De beviszlek a nádos ködi, faszverek a lábad közé, talalalalala. Anyád egy veterán! A cicéjében is tejpor van! Így szoktat, figyelj! Easy Rider, öcsém! Easy Rider! Kellemes karácsony, te mocskos állat! És boldog új évet! És ezért vagy a kurvák királynője! Szőke cigány! Bent a neve látlak mindenhol, minden fest van holnaptól, attól belé éget már szívén. Cigánfasz, mi? Azt kellett neked a picsádba, te! Mit ittál, Gyuruska? Hol voltál? Nem tudod, hol a lavor? Megvan. Egész 21 gigawatt! 1,21 gigawatt! Te magasságos! Engem nem nevezhet senki. Mi a fene? Bánatos baladáktól tajtékzik a tenger, szomorú éjszakák után örömteli a reggel. Szemhéj csukódik, pupillatág, fel a fejjel Magyarország. Hogyan? Honnan tudtad? A kedvenc számom! Ezt a karomat teljesen leszakították, de visszaraktam ezzel a karommal. I get knocked down, but I get up again. You're never gonna keep me down. I get knocked down, but I get up again. You're never gonna keep me down. Yo, I'll tell you what I want, what I really, really want. Don't tell me what you want, what you really, really want. Mi fajta kutya ez? Ez egy teknős. Ez egy macska kalapban? Nem. Ez egy teknős páncélban. Igen. Eldurranok! Szólj Emily néninek, hogy vigyázzon Totóra! Nézd, mama! Elgázoltak! Várj csak, cukorfalat! A pucinak valami édesre fáj a foga! A polgár úrhoz, a Jenőhöz, polgár úr Jenőhöz. Kihez tudtak segítségért fordulni? A pápai tanácson, a polgármesternél, a Jenőnél. A polgármester hivatalban voltunk, a Jenő úrhoz. No limit. I see murder that. No limit, baby. Get that ghetto D, girl. Movie scene, I share don't mind, but what do you mean I am the one? You don't know how. You never said goodbye. Ooh, baby, I love your way every day, yeah. Ooh, baby, I love your way. Figyelj! Anci imádja a tetővilágítást. A kedvenc színe a babakék. Travel Gunétó Szerecikne Savarengi bugyogál, és fűzött legyen a püskalapé. I am a good boy.